Berg Judit, cipelő cicák a cirkuszban. A strandon. A nyár első fürdése nem várhat. Szandál, póló le, és irány a víz. A gyerekek olyan izgatottan készülődnek, hogy még a hátizsákról is megfeledkeznek, pedig odabenn is nagy a mocorgás. 3 aprócska, gyöngyös farkú cica fészkelődik a váltó fürdőruhák között. Végül a legkövérebb, a narancs és bordó bundás Ciró találja meg a kijáratot. Gyanakodva kukucskál ki a zsákból. Na, mit látsz? Kíváncsiskodik háta mögött a legkisebb zöld bundás cica, Lőri. Lili szandálját látom, mormolja Ciró. De a Balatont látod-e? Ciró addig tekergeti a nyakát, amíg sikerül körbefordulnia. Most végre megpillantja a hatalmas tavat. Még a lélegzete is eláll a csodálkozástól. Na, bögdösi Lőri. Rettentő vizes, dünnyögi Ciró, és visszacsusszan a zsákba. Lőri csak erre várt. Kiügyeskedi magát a szűkrésem. Pepe, a harmadik cica, akit lila és barna csíkjai tesznek különösen elegánsá, mögötte mászik. A 2 gyöngyös farkú kismacska gurulva érkezik a plédre. A gyerekek már javában fürdenek. Lőri és Pepe a partmenti kövekhez szaladnak, hogy jobban lássák őket. Lili és Marci éppen a víz alatti kézenállást gyakorolja. Dorka apa kezébe kapaszkodva rukapál. Dorka motorcsónak! Kiabál boldogan. Pepe és Lőri összenéznek. Be kéne menni, dorombol vágyakozva Pepe. A vízbe? Képedel a kis zöld Lőri. Hiába varázserejű cica, mégiscsak olyan, mint a macskák általában. Nem szereti a vizet. Cica csónakon, magyarázza Pepe, és válaszra sem várva munkához lát. A parton heverő újságpapírhoz ugrik, és 2-szer rácsap a farkával. A színes gyöngyök összekoccannak. Tarka szikrák szállnak, és az újságpapír hirtelen megmozdul. Oldalai egymáshoz simulnak, majd mintha egy láthatatlan kéz formázná őket. Papírhajóvá alakulnak. Nem fog átázni? Akadékoskodik Lőri, de Pepe dorombolni kezd, és a papírhajó úgy megkeményedik, mintha fából készült volna. Most már Lőri szeme is lelkesen csillog, gyöngyeit csörgetve segít Pepének vízre bocsátani a kis vitorlást. Egy bátor ugrással a hajóba vetik magukat, és már indulnak is. Az sem baj, hogy nem fúj a szél. Pepe a vízbe lógatja a farkát, és úgy forgatja, hogy a hajó száguldva indul a gyerekek felé. Gyorsabb, mint a motorcsónak. A cicák először gazdáik felé hajóznak, de a gyerekek olyan elmélyülten búvárkodnak, hogy a 2 kis macska inkább irányt vált, és megindul felfedezni a strandot. Víz alá merülni még Pepének sincs semmi kedve. Lőri és Pepe álmélkodva forgolódik. Kacsásúszó gumik, strandlabdák, gumimatracok között lubickolnak az emberek. A hajókázásnak végül egy csapat gyerek vet véget, akik vidáman fröcskölik egymást. Egy nagy adag víz éppen a 2 cipelő cica nyakába zúdul, akik sürgősen a part felé veszik az irányt, hogy megszárítkozzanak. A kockás pléd közepén Ciró terpeszkedik, aki időközben mégis előmászott a hátizsákból. Pepe és Lőri a takaró mellett jól megrázza magát, hogy a bundájukról lefröccsenő víz Cirót is beborítsa. A dagi cica sértett nyálvogással ugrik fel, csak úgy prüszköl a hidegtől. Lőri és Pepe jót nevet rajta, mire Ciró felhúzza az orrát, és sértetten elvonul. Pepe és Lőri észreveszi, hogy a mellettük leterített törölközőn hatalmas felfújható gumikrokodil árválkodik. Több se kell a 2 cicának, neki futásból a krokodilra vetik magukat. A hátán ugrálnak, a farkán csúszkálnak. Pepe még nyitott szájába is bebukfencezik. Ám ekkor különös dolog történik. A krokodil körül szikrák szállnak,
és a felfújható állat megmozdul. Először sárga szemével pislog, aztán hirtelen összecsukja hatalmas állkapcsát. Pepe az utolsó pillanatban vetődik ki a hatalmas fogak közül. A krokodil farkával csapkod, forgolódik, és a két döbbenten pislogó cicára támad. Pepe és Lőri rémülten menekül, de a krokodil megindul utánuk. A két cica végül szembefordul a fenevaddal, farkukon vadul csörgetik a gyöngyöket, lila és zöld szikrák törnek elő, és a krokodil végre visszaváltozik gumijátékká. Ez egyáltalán nem volt vicces, Ciró! Kiabál dühösen Pepe. De Ciró nem válaszol. Lőri töprengve pödri a bajszocskáját. Nem tetszik ez nekem. Ha Ciró varázsol, bordó és narancsszikrákat vet, mert olyan színű a bundája is. De a krokodil körül csupa sárga meg ezüst szikrák szálltak. Biztos dühében változott sárgára. Vonogatja a vállát Pepe. Nekünk sem változik át a szikránk, mormolja Lőri. Neked mindig kékes lila, nekem meg zöld. Szerintem Ciróval történt valami. Nem bánom, nézzünk körül. Egyezik bele Pepe. Pepe és Lőri körbejárja a strandot. Minden táskába bekukkantanak, benéznek a bokrok alá, még a szemétgyűjtőket is megvizsgálják. Keresgélés közben egyre közelebb érnek egy bömbölő zsebrádióhoz. Pepe fintorog. Bántja a fülét a harsogó zene, de a következő pillanatban mindenről megfeledkezik a rémülettől. Egy bokor alatt ciróformájú, felfújható strandcica hever, mintha csak odafújta volna a szél. Pepe és Lőri farkánál fogva rángatja elő a gumimacskát. Alaposan szemügyre veszik, végül óvatosan, gyengéden megcsörrentik farkuk végén a gyöngyöket, közben alig hallhatóan dorombolnak is. Zöld és lila szikrák szállnak a gumicica körül, aki hamarosan megmozdul, és keserves nyávogásba kezd. Pepe, Lőri, csak hogy itt vagytok, baj van! Mi történt veled? Kérdezik a cicák kórusban. De mielőtt Ciró bármit is mondhatna, éles hang recsen a hátuk mögött. Sárga, szürke csíkos, napszemüveges macska áll mögöttük, fenyegetően görbülő gyöngyös farokkal. Épp olyan cipelő cicának látszik, mint Ciróék. Mégis barátságtalanul méregeti a három megszeppent barátot. Ez az én strandom, ha nem tudnátok. Nem tűrök meg idegent. Ki vagy te? Tátja el a száját Lőri. Nevem Zserbó, a többi nem tartozik rátok. Elég annyi, hogy többet nem akarlak itt látni titeket. Pepe még megpróbálná megnyugtatni a dühös sárga csíkos macskát, de Zserbó farkán pattogni kezdenek a gyöngyök. Az egyik gyöngy ezüstösen fénylik, mire Ciró feljajdul. Az ezüst erősebb nálunk, nem bírunk vele. De nem ám, nevet gúnyosan Zserbó. Na, sipirc! Ciró, Pepe és Lőri eliszkol. Nem szeretnék, ha a mérges szürke kandúr gumicicává változtatná őket. A következő fa mögött azonban megállnak, kukucskálnak. Jól látják, amint Zserbó elégedetten visszatér nyugágyába, egy fa alsó ágára. A nyugágy mellett apró táskarádió lóg egy gallyon. Ebből harsog a zene. Valamit tennünk kell, fúj mérgesen Pepe. A közelébe sem merészkedhetünk, nyávog panaszosan Ciró. Nem is ővé a strand, morog harciasan Lőri. De nem ám, elűzzük innen, bólogat Pepe. Nem fog tőlünk megijedni, legyint bánatosan Ciró. De Pepének új ötlete támad. Suttogva elmagyarázza a többieknek, mit kell tenniük. Ciró és Lőri lelkesen bólogat. A három cipelő cica lábújhegyen Zserbófája mögé oson. Ott meglapulnak egy darabig. Amikor Pepe jelt ad, egyszerre összeérintik a farkukat, rezegtetik a bajszukat, dorombolnak.
A fa mögül lila, bordó, zöld és narancs szikrák szállnak. Zserbó rádiója hirtelen recsegni kezd és elnémul. A napszemüveges, szürke macska dühösen csavargatja a rádió gombjait. Hirtelen fura, nyávogó hang szólal meg a készülékből. Kedves hallgatóink! Megszakítjuk adásunkat egy fontos bejelentés miatt. Most kaptuk a hírt, hogy a Balaton körül sosem látott vihar készülődik. Ne téveszte meg önöket a kék ég és a napsütés. Néhány percen belül az évszázad legnagyobb jégesője várható. Aki tud, meneküljön! Kérünk mindenkit, hogy azonnal vonuljon biztonságba a balatoni strandokról. A zene folytatódik, a szikraeső elhal, és a fa mögül 3 huncut képű cica kukucskál elő. Elégedett vigyorral figyelik, amint a sárga-szürke csíkos Zserbó strandtáskájába haigál mindent, és szinte futva távozik a strandról. Miután Zserbó alakja eltűnik a kijáratnál, Ciró, Pepe és Lőri peckesen visszasétál a kockás pléthez. Hát ti hol jártatok? Lép melléjük Lili. Már mindenütt kerestünk. Volt egy kis dolgunk. Hümmög a 3 cica. Mit szólnátok egy fagyizáshoz? Kérdi Marci, és felkapja Pepét. Lőri majd kiugrik a bőréből örömében. Én 3 gombócot is meg tudok enni. Csak aztán siessünk a fagyizással. Nehogy elkapjon minket a vihar. Dorombol leghuncuttabb hangján Ciró. Miféle vihar? Csodálkoznak a gyerekek. Ragyog a nap, közel s távol sehol egy felhő. Hát az évszázad jégesője, nevet nagyot Pepe, bemondta a cica rádió.